Today I'm going to introduce two parts. First is the residential storage, and second is CNI storage, and then introduce Solinteg. We bring the solution to this market. Tehát köszönjük, hogy eljöttetek, és be fogja mutatni először a globális piacot, európai piacot, a technológiákat, és utána a Solintegről is fog beszélni. Yeah, so we can start from the market. For example, the top 10 markets residential in Europe is Germany, like Austria, Spain, UK, this market. But some of them are three-phase, some of them are single-phase. Yeah. Itt a vezető európai piacon vezető országokról beszél. Ezeket sorolta fel, ugye Németország, Ausztria, Magyarország is itt van, meg Csehország. És mindjárt mondja a következőket. Európában kétféle van. Van, ahol a háromfázist részesítik előnybe, van, ahol az egyfázist egy-egy piacon. Yeah, and obviously from the fact we can see that the three-phase market, the high voltage system is more popular, and for the single-phase market, the low voltage system is more popular. And then we're going to tell you what happened and why this kind of thing will happen. Tehát a háromfázisú piacokon ott a high voltage, tehát a magas feszültségű akkumulátorok a népszerűek, az egyfázisú piacon a low voltage, tehát a alacsony feszültségű akkumulátorok, és mindjárt kiderül, hogy miért van ez így. Yeah. And also with the residential, all the market face the three solutions: low voltage, high voltage, and DC-DC. So, and then you're going to have the. And before that, we introduce this. I'm going to share you the three systems connection. So this is low voltage, this is high voltage, and this is a DC-DC connection. A háztartási méretű piacon ez a háromfajta megoldás. Ugye az előző oldalnak az utolsó sorában volt. Van az alacsony feszültségű akkumulátoros megoldás, magas feszültségű megoldás, meg ez a DC-DC konvertálós megoldás. So the voltage is connected here. The battery for low voltage is each battery is parallel connected. So the voltage is 51.2 volt. And then you need an RLC circuit inside of the inverter and boost the voltage to the suitable voltage of the inverter, 316 or above. Yeah. A kis feszültségű akkumulátoroknál ugye párhuzamosan vannak a akkumulátorpakkok, és ezért a feszültség alacsony, itt 51,2 volt, és az inverter nagyobb feszültséget igényel, ezért van ez az LLC, ez egy DC-DC átalakító, ami fölviszi a DC feszültségét az akkumulátoroknak a inverternek szükséges szintre. Yeah. And the high voltage is like each battery packs are string connected. And then through the high voltage box connect to the inverter. So that means the inverter they have a DC booster. And this kind of DC booster normally can boost the voltage 3 times only. Yeah. A magas feszültségű akkumulátorokban ott sorosan vannak kötve a pakkok, tehát a feszültség magasabb, ott írt is, hogy 120 volt plusz, tehát a fölötti feszültségek vannak, és ez megy bele az inverterbe. Ott kell egy DC booster, ami viszont nem tud akkora feszültségátalakítást csinálni, mint az az LLC. Maximum 3-szorosra tudja a feszültséget emelni. Yeah, and the DC-DC solution, for example, Huawei system, Sig Energy, so these solutions. And normally they put the DC-DC out of the inverter, they put it in the battery part. So you will see each packs, they have a DC-DC booster. És van ez a harmadik megoldás, ez a DC-DC átalakítós. Huawei-nek van ilyen, vagy Sig Solarnak van még másoknak is. Ott azt csinálják, hogy ezt a DC-DC átalakítást belerakják az akkupakkokba, és az inverterből ezt kiszedik. Majd később mondja, hogy mi ennek az előnye. A hátránya a magasabb ár, azt már elárulhatjuk. Yeah. So the voltage for the inverter to the battery side connected. The low voltage is 51.2 and this one is from 120 to 850 and this one is 400 normally. So this is the voltage difference. Yeah. Ezek a feszültségek, ugye 51,2,
magas feszültségű aksinál a 120 és 850 volt közt változhat, és a DC-DC-nél 400 volt a feszültség. Okay. Akkufeszültség. So this is the inverter difference, all right? So from the cost, so you can see that the RAC-like circuit based on the high voltage inverter, this inverter should be more costly than the high voltage inverter and should be more expensive than the battery ready inverter. Yeah. So that's why you found in the market Huawei inverter is cheap. Yeah, because it's battery ready inverter and without backup functions. Yeah. Tehát úgy lenne normális, hogy az alacsony feszültségű akkumulátorokhoz tartozó inverter lenne a legdrágább, úgy gondolná az ember, utána a high voltage-os olcsóbb, és a DC-DC is a legolcsóbb. Most ez a Huawei-re igaz is, mert nekik ez a DC-DC-s inverterük olcsóbb, de azért, mert ezt a DC-DC átalakítót kiszedték, és az akupakkokba rakták bele. Tehát ott kevesebb dolog van az inverterben. Then we come up to the second point. Why low voltage systems in some countries are popular? It's because of the cost. It's cheaper. Yeah. Whole system cost. Yeah. Az egész rendszer ára viszont az alacsony feszültségű akkumulátoros rendszereknél a legalacsonyabb, ezért népszerű sok helyen. Yeah, and then I will tell you which part is more cheaper. For example, the high voltage system in some single phase, which is like have a very low size of the battery needed demand. Then this system, the high voltage box, normally will cost around 400 euros per one. If like up to 10 kilowatt-hour system, that means the difference between low voltage and high voltage will be 40 euro. So that's a big difference. Ugye a magas feszültségű rendszerekben van ez a high voltage box, az körülbelül 300 euró. Úgyhogy ha mondjuk egy 10 kWh rendszert nézünk, akkor kilowattóránként az egy 30-40 euró plusz költség, nem annyira magas. Yeah, so this is one point. Second point is the battery packs as well. So for example, the battery packs, if you use different battery cells, then the cost is also very big difference. A másik dolog, ami a nagy árkülönbségeket okozhat, az az, hogy milyen akkumulátorral készül ez a dolog. Mert a celláknak az árai azok óriási szórást mutatnak. You can see from the Chinese manufacturer of the cells which make difference. First is like internal resistance. So they have a standard to select the grade A battery cells, and then it's grade B. And second is consistency. So one batch of battery cells, if the consistency is not the same, when you string connected them, maybe 2 years, 3 years later, so some of the battery cells have problems. Then will become bigger and exposure or whatever. And last one is the price. Normally, grade B battery cells will be around 70% or 80% of the grade A battery cells. Itt a két oszlopban ugye az látszik, hogy például a kínai gyártók, de szerintem a többi is, hogy osztályozza a cellákat. Vannak az A-s cellák, meg a B-s cellák, és akkor itt vannak a különbségek. 3-at emelt ki ezek közül. Az egyik a belső ellenállás. Ugye az A-s celláknak 20 millió alatt kell legyen, a B-sek e fölött vannak. A egyformaság gyakorlatilag, hogy van egy gyártási sorozat, és akkor abban mennyire különböznek egymástól a cellák. Az A-soknál ez 1% alatt kell, hogy legyen, a B-seknél e fölött van. Ugye ez ott okozhat gondot, hogyha például sorba kötjük őket, és nem egyformák a cellák, akkor pár éven belül vagy eldurran valami, vagy valami baja lesz. És a harmadik dolog, az pedig az ár, hogy az A-s celláknak van egy bizonyos árszintje a piacon, és a B-s cellák ennek maximum a 70-80%-ába kerülnek. És ezért vannak a piacon low voltage-os, nagyon olcsó akkumulátorok. Yeah. Mert B-s cellákkal készülnek. And then, so you can see this kind of normal distribution of the production of Chinese manufactured cells. So you can see the internal resistance. There is a main part of a main range, and also this is the efficiency as well. So for example, the best part of the battery cells, of course, normally will be selected by the EV companies, and then were used for the storage.
And the storage, the container, normally they have a high requirement. And then the rest, they sell very cheap to the market. Ezek a gyártási eloszlási görbéi az akkucelláknak, és a piros az így a belső ellenállása kapcsolatban vannak kimutatva, a másik pedig a hatékonysága, a celláknak a hatékonysága, és ugye a csúcs a legjobb. A legjobb cellákat az kiválogatják az elektromos járművekhez, oda mennek a legjobbak. Aztán a kevésbé jók, azok elmennek még az ilyen konténeres energiatárolóba, és a maradék, ami már ott a lankásabb rész, azok meg mennek ezekbe az olcsó rekkes low voltage energiatárolókba. Yeah. So that's why, so in the market you find DE is very popular. Why? Most of DE is not used with DE battery. They're using somebody very cheap battery brands because you don't know if the battery cells inside are like consistency and internal like resistance, if everything meets the requirement. So that's the point. You can make a big difference with the battery cells price. Ugye itt van az, hogy nem mindegy, hogy milyen akkupakot vesz az ember, mert a cellák nem mindegy, hogy A-sak, B-sek, a különböző jellemzőik milyenek benne, ezt nehéz kideríteni. Igazából, ha ismert gyártó van, ott lehet tudni, ahol nem ismert gyártó van, ott nem. Yeah. This part just now I introduced together. So this is just now we compare with the low voltage with high voltage. And then it's the high voltage compare with the DC-DC. For example, you can find the main competitor on this market. DE means the low voltage. High voltage, Solinteg, and you can find Solax, and you can find probably Fox, this is high voltage systems. And DC-DC, Huawei, SIG Energy, so this is their solutions. So this is like different groups. Elmondta, hogy melyik gyártó mit használ, ugye Huawei például a DC-DC-st, egy elég élharcos, a Solinteg az még a HV-set használja, a low voltage-os, azt már nem emlékszem, hogy milyen márkákat mondott. A DE az például elég régóta csinálja ezt, igen. Yeah. So, and this page we compare with the high voltage with DC-DC, just now we said, okay, you just put the DC-DC part from the inverter to each pack of the battery. Then this can make another things happen, the cost. So the cost of the battery is very expensive. So when you consider Huawei system, the inverter is cheap, but the battery compared to the whole system is more expensive. Yeah. Ugye itt, amit már az előbb is mondott, ott a jobb oldali ábrán látszik, hogy kirakják a Huawei-nél a DC-DC konvertereket a akkupakokba, ezért az akkupakok nagyon drágák, az inverter meg olcsó. And then so we compared all this kind of technology on the residential storage market, low voltage, high voltage, DC-DC, and this is like main 5 aspect, and then the comparison is different. Itt a legfontosabb jellemzők vannak sorba véve ott az első oszlopban, és ez szerint vannak az előnyök, hátrányok, ugye a low voltage, high voltage, meg a DC-DC-s rendszereknél kiemelve. Yeah. And from the efficiency, let's talk about this first. Efficiency. So the low voltage normally means the current is very high, right? So above like 100 amps or 200 amps. Yeah, that means the efficiency is lower because the cost, the heat, most or heat dissipation is go out. And then this kind of a heat can cause another problem, is the lifespan of the inverter. Tehát itt a hatékonyságot véve legelőre, a alacsony feszültségű akkumulátorpakkoknál, mihogy párhuzamosan vannak a cellák, ezért magas áramok vannak a kis feszültség mellett, és ez két rossz dolgot is okoz. Egyik az, hogy nem jó a hatékonyság, mert magas áram van, és az sok hőt termel. A másik meg az, hogy ez a sok termelődött hő, ez az inverternek a élettartamát is erősen csökkenti. Yeah. And for the manufacturer of our inverter companies, the heat dissipation is one of the most important topics for us. For example, the components, capacitor. If every 5 degrees of the inverter inside increase, the capacitor lifespan will cut down 50%. Tehát az invertergyártóknál ez a hő téma, ez nagyon fontos tényező, mert például a kondenzátoroknál minden 5 fok
belső hőmérséklet emelkedés felezi a kondenzátornak a élettartamát. And also for the IGBT or the silicon carbide, this kind of chips, if the high temperature, it will affect the chip's performance as well. So that means in the long run, so the inverter, IGBT, so maybe this kind of working, the lifespan is also getting short as well. Tehát az IGBT-knek meg az egyéb csipeknek is baj a magas hőmérséklet. But why I say DC-DC is okay? Because DC-DC, they put this kind of a DC component on the battery side. So it will not affect the inverter. It will affect the battery. Yeah. A DC-DC-snél ugye ott van közepes hatékonyság. Azért, mert ugye egyik az, hogy a DC-DC átalakító kikerült az inverterből, így annak a hatékonyságát nem befolyásolja különösebben. Az akkupakkoknál számít persze, meg az egész rendszerbe, de még mindig jobb, mint a alacsony feszültségű aksiknál. Yeah. And the second thing is the maintenance. We call it the scalability. So that means, okay, I have a system here. Next year I want to expand it. So this is the advantage of the low voltage system and DC-DC because they are parallel connected. And for high voltage, it's string connected. So it's not easy for a high voltage system. Ugye ez a scalability, ez az utólagos beavatkozási lehetőségek, ami gyakran előjött már nálunk is, hogy például, hogyha bővíteni akarják az akkukapacitást, akkor a low voltage-nál ez könnyű megcsinálni, a DC-DC-snél is könnyű csinálni, de a high voltage-nál egyáltalán nem egyszerű feladat a későbbi bővítés. So every like system, they have their own advantage and disadvantage. And there are some solutions who can combine all this advantage together. For example, for the high voltage system, the only thing disadvantage is not flexible. So that means you cannot add one battery inside in the future. You want to extend it. It's not easy. Tehát, hogy minden megoldásnak vannak előnyei és hátrányai is, és érdemes lenne találni egy olyat, ahol az előnyök vannak összehozva egy helyre. Például a high voltage inverternél ugye jó a hatásfok, de például az egy óriási hátrány, hogy nem rugalmas, tehát ez az előbb is elhangzott, hogy a bővítés a későbbiekben az nehéz, majdnem esélytelen. Yeah. And DC-DC is more expensive and low voltage is the lifespan. This is the problem. A DC-DC ugye az drága, a low voltage az meg rövid élettartam, vagy rövidebb, mint a másik kettő. And then so Solinteg want to have a solution which is based on the high voltage solution, but is more flexible with the parallel connected. Tehát a Solinteg próbált egy olyan megoldást találni, ami a magas feszültségűre alapszik, de mégis a másik kettőnek az előnyeit is összegyűjti, vagy magába foglalja. So we use like cylindrical battery cells. This is small one. It's not big one. So each one is 20 amps hour and 1C charge discharge. And we use 80 pieces parallel string connected. So this can cause the single phase like solution. This one 5 kWh per pack, and without DC-DC components inside. Szóval a pakjaikban nem nagyon nagy cellákat használnak. Egyébként ott is van az EV-nek a C40-es, az 1C-s 20 per órás cellák, amiket használnak. Yeah. So that's why we have the all-in-one. We call it all-in-one, the single-phase hybrid inverter plus this 5 kWh battery connected. So this is for single-phase market. But when we talk about the three-phase market, 5 kilowatts and 10 kWh is not enough. So we have a bigger one, 10 kilowatts as a pack. Tehát a egyfázisúhoz elég ugye az 5 kWh pak, vagy a 10-es. Igazából nem nagyon kell nagyobb. De a háromfázisú rendszerekben előfordul, hogy 10-20 kWh kell. Úgyhogy erre van ez a pakolható rekkes megoldás. A másik ilyen falra szerelhetős. Yeah. So this means like in this pack is 5 kilowatts the pack B, the 5 kWh pack A, the pack A with the BMS together. So this is string connected. So one
system was 10 kilowatts-hour system. If you want expand and then just to put another parallel connected, then it's fine. Yeah. So this is based on our like middle voltage, we call it, like system. We combine the low voltage flexibility, high voltage system efficiency, and DC-DC like systems flexible as well, but cheaper without DC-DC component, and also higher efficiency. Tehát itt ugye a három fázisnál minimum 2 emelet kell hozzá. Egyik a felső, amin a BMS is benne van, aztán egy akkupakkos emelet, és akkor ebben nagyjából összehozzák az előnyöket, ugyanis magasabb a feszültsége, mint a low voltage-os megoldásoknál. Emiatt nem kell bele plusz DC-DC átalakító, és a hatékonysága is relatíve jó marad. Or use like two kind of the inverter, 5 to 10 three-phase, and second generation of 10 to 25 kilowatts. This is the power of the inverter. But what's the difference between these two one? The M2, yeah. Ott a régi, a felső, a 5-10K-s, ugye az teljesítményt jelent inverterig, és van az újabb, az M2HT, a 10-től 25 kW-os, és elmondja, hogy mi a különbség a kettő között. The difference is here. So the 5 to 10 kilowatts three-phase inverter, basically the biggest power is 10 kilowatts. So that means the components, we use it maximum for 10 kilowatts. So it will be economic solution. Tehát a régebbi az 5-től 10 kW-osig, azokban olyan alkatrészek vannak, amik maximum ezt a 10 kW-os teljesítményt bírják. A másikban persze sokkal komolyabbak, úgyhogy ez egy gazdaságos megoldás. Because from our ship numbers to Europe, till now I think most countries, the most popular, because the size of the rooftop, whatever, the most popular power is still 10 kilowatts. So that's why we have this one, economic one. És ugye ezt meg tudták csinálni olcsón. Európában eleve ezt igénylik a háztetők mérete, vagy egyéb okok miatt. Úgyhogy nekik ezt érdemes olcsón hozni. Yeah. And for the second generation 10 to 25 kilowatts, we call it Pro. So the second generation three-phase Pro version. This with 4 MPPT. Újabbat, ugye ezt a 10-től 25K-sat, ezt Pro sorozatnak hívják. Ezek már komolyabbak, ugye drágábbak is, és ebben nem csak 2, hanem ebben már 4 MPPT van, független MPPT. So this is very interesting like function as well. The 4 MPPT, the last MPPT, you also can connect to your smart load, like EV charger, or like your diesel generator, or some smart load in your home, because it's connected with the dry contact as well. Érdekes, hogy a 4 MPPT-ből az egyik, az utolsó, az ilyen okos fogyasztókhoz csatlakoztatható, mint például okos autótöltő, vagy hasonló intelligens eszközök. Yeah. So this is just now we introduced the battery size different. So you can combine this part with this part, any combination, yeah, as the flexible system you want. Ott pedig a különböző akku pak méretek vannak, ugye. Alapvetően az 5,12 kWh meg a 6,91-es vannak, és akkor azokat lehet variálni. So, what is the good solution for now for this market? For example, like a lot of people talking about the DC-DC in the future. Probably, yes, it will be a good solution. And then Solinteg middle voltage solution. And what will be the future? Ugye itt a jövőben sokan azt mondják, hogy majd a DC-DC-s megoldás lesz a jó. Lehet, sőt valószínű. És a Solintegnek van egy ilyen közép feszültségű megoldása, yeah, amit ők az elkövetkező években jónak tartanak egyébként. Yeah. So at least next year, if the DC-DC solution, the cost cannot drop down, then the middle voltage will be a good solution, because the cost, you have cheaper, like economic solution, efficiency is also higher. But after 2027, because the battery cells technology also grow,
And also DC-DC technology also was developed. So if it can reach these 3-4 preconditions, so it's getting more stable, higher efficiency, cost drop down, especially big battery cells price drop down, and heat dissipation solution, then this DC-DC could be a solution for 2 years later. Tehát a jövő évben még nem valószínű, hogy ezeknek a DC-DC átalakítóknak nagyon leesne az ára, de a Solinteg megoldásában még akkor is 3 előny ott marad, ugye. De a 2027-es évtől nagy valószínűséggel a cellák olcsóbbak lesznek, a DC-DC konverter olcsóbb lesz, egy csomó minden fejlődik, és azt mondja, hogy a 2027-es évtől nagyon nagy valószínűséggel az ő megoldásuk lesz a nyerő. But for us, we also look at this part as well. So we also focus on next, 2 years later, the next generation systems developed. So both of us we will have it, but we don't know which one will be the future, and then it will be. Próbálnak arra a lóra tenni, ami nyerő lesz, és most úgy tűnik, hogy ez. Okay, and the one thing is which way will the residential storage, this industry will go in the future in Hungary markets? So it's hard to say because now the market is driven by the subsidy. Próbálják kitalálni ezt is, hogy például itt Magyarországon ez a tárolós piac a háztartási méretben merre fog menni, ami egyáltalán nem könnyű, de vannak itt tények, amiket az eddigiek alapján meg tudnak állapítani. Az egyes pont például az, hogy a háztartási méretű tárolós rendszereknek a piacát, azt a támogatások mozgatják még. Yeah, but from the experience of the Western Europe, for example, Netherlands, Sweden, Germany, those countries, so all these 3 functions are the same. For example, let's ask one question. What if there's no subsidy in Hungary market? Will this residential market disappear? It will not. Tehát érdemes megnézni a nyugati példákat, ahol előrébb tartanak ebben, hogy például Németországban is az a 2-es pontban a 3 jellemző, az megvan. Egyik az, hogy ugye a hálózatnak a kiegyenlítésében segítenek, az mondjuk az második pont, meg a csúcsfogyasztás levágásában is segítenek. Ez a fogyasztónak is tud segíteni egyébként, meg a hálózat irányításban is. Ott már ezek szempontok, itt is azok lesznek várhatóan. Yeah. So, for example, I take one example in Germany. If you install storage in your house, normally the payback will be around 8 to 10 years. But if you add the energy shifting, that means the dynamic price, then this kind of payback time can be shortly to 6 years. And then if you add some grid balance with some aggregator, then your payback can be 4 years. Például Németországban, hogyha egy akus háztartási rendszer telepít valaki, akkor a megtérülése olyan 10 év körül lehet. Hogyha viszont elkezd szerződéseket kötögetni a hálózat operátorral, akkor, hogyha a grid balance-ba részt vesz, akkor mondjuk lemegy onnan kapott pénz miatt, lemegy a megtérülés mondjuk 8 évre. Hogyha a peak shiftinggel is foglalkozik, akkor lemehet egész 4 évre a megtérülés, és onnantól már elég jó a... Yeah. And then, so the last question is why the storage market is always change. For example, last year to this year, and this year to next year, the technology is different. Yeah. És hogy miért változik ennyire ez a tárolós piac évről évre? And everything was driven by the cost. Just like 10 years ago, the solar panels, from the small battery solar cells, 156 to 158 to 166, and now it's 210. So everything is growing bigger, means the cost is dropping down. Ugye ezt a sok változást is a költségek generálják, ugyanis a költségeket le kell nyomni mindenképpen, és ugyanaz, ami 10 éve a napelemes piacon volt, hogy a tök egyforma cellákból elkezdtek
elkezdtek eltérni, egyre nagyobb cellákat gyártottak, aminek a fajlagos költsége egyre alacsonyabb volt. Ugyanezt történik most az akkumulátor celláknál is, csak kicsit gyorsabban. Yeah. So as the components to connect the PV and battery, we also need to update, no matter update the PV side current or the DC side current. So this is always updating every year. És ugyanúgy, hogy emlékeztek, hogy jöttek a nagyobb cellák, akkor ugye nagyobb string áramok voltak, át kellett alakítani az invertereket nagyobb bemeneti áramra. Most ugyanez van az akkumulátoroknál, ott is át kell szabniuk mindig a termékeket az újabb cellákra. Yeah. So this is the first part. I introduced the residential. But we talked with customers in the Europe, every country. The biggest one is Germany every year. So this year they probably will install 500,000 systems. And second one is UK. Probably Italy this year will be 120,000 systems in Italy. And third one is UK, 90,000. Yeah. How much was in Germany? Germany 500,000, 500,000. Tehát ezeken a piacokon, német piacon 500,000 rendszert installáltak. Italy 120,000. 120,000 Olaszországban, UK 90. És Angliában pedig 90,000. Ezek óriási számok, tehát ezek a piacok mennek. Yeah. But all of this market, this year residential, dropped down 30%. Residential part, compared with last year. És tavaly évhez hasonlítva, még ezek a nagyon jó piacok is 30%-kal visszaestek a háztartási. But every market at the same time, the C&I commercial storage is growing up significant, especially small one. Viszont az összes piacon, amik ugye esnek a háztartási eladások, ott a C&I rendszerek azok viszont szépen növekednek. Abból egyre többet lehet eladni. Yeah. And then so we come up to the second topic, C&I. So there's one concept is like what is the DC coupled and AC coupled does that mean exactly? Ha valaki nem tudja, a C&I az a ilyen közületi meg ipari. Okay, so this is a DC coupled system. You see that the key components is the hybrid inverter. So the PV connected and battery connected at the same bus voltage. So this is a DC part. So this is a DC coupled system. And the traditional one, the PV connect PV inverter and connect the grid. And then battery connect PCS to the grid. And they are point the AC side. So this is AC coupled system. Tehát van ez az AC meg DC coupled rendszerek. Ugye ez egy AC, ez a hagyományos, hogy van egy napelemünk, inverter, az rámegy a hálózatra. Az akkumulátor az pedig egy PCS-en keresztül szintén ugyanarra a hálózatra megy rá. Ezért mind a kettő AC-n megy a gridre, ez az AC coupled. A DC coupled az a blokkvázlat lehet az is, mivel a hibrid inverterbe megy bele a napelem is, meg az akkumulátor is, és ha ott egy DC hídra megy mind a kettő, akkor az egy DC coupled. Yeah. And from right now the sales numbers in Europe this year, 80% to 90% is AC coupled system right now sales on the market. Európában 80-90% az AC coupled most. Yeah, this is because most of the project at the battery system is based on the existing PV storage. Yeah. Azért, mert a legtöbb üzlet ugye arra alapszik, már eladott és működő rendszereknek a kiegészítésére, és akkor ez tud lenni, AC coupled. But since end of last year, the DC coupled system, the percentage with the new system installation is getting higher and higher percentage. So this is because later I will introduce the functions. Ugye a DC coupled az meg kezd fölfutni, azért, mert ugye az új rendszereket már így szerelik ezzel, és szépen hasítja ki magának a szeletet. With the first one is the efficiency. So for example, AC coupled system, you need to convert the DC part to AC, AC to DC again. When you use the energy, you need DC to AC again. So you have 3 times convert. So that means the efficiency will be lower.
and then 85 to 90%. This is the system efficiency. Ugye az AC coupled-nél az a nagy baj, hogy több átalakítás van. Itt például három, hogy a napelem megtermeli a DC-t, azt át kell alakítani AC-vel, hogy a gridre mehessen. Onnan ugye azt át kell alakítani DC-vel, hogyha az akkumulátort akarjuk tölteni, és ha az akkumulátorból akarunk energiát használni, akkor azt át kell alakítani AC-vé. És ez a sok átalakítás, ez nagyon leviszi a hatékonyságot, úgyhogy 85-90%-os tud lenni ezeknek a rendszereknek a hatékonysága. Yeah. When it comes to the hybrid system, DC system, the PV to the DC battery directly. When you use it and just discharge directly, so then the efficiency will be more higher. És ugye a DC coupled-öknél a napelem és az akkumulátorok közt nem kell átalakítani, mind a kettő DC és egy helyre mennek, ezért 10%-kal jobb a hatékonysága, mint a AC-s. And the second part is the cost. So when you have a new storage system, PV plus storage, then if you want AC system, you need a string inverter, PCS, I mean the battery inverter. When you need the DC coupled system, just one hybrid. So the whole system design will be simple, and also the cost will be around 15% less than the AC coupled system. A második fontos szempont az ugye a költség. Az AC coupled-öknél van ugye a string inverter, van a PCS, az két külön eszköz. A DC coupled-nél ott van egy inverter összesen, a hibrid inverter. Emiatt alacsonyabb tud lenni a rendszerára. And another thing is very interesting. So imagine the capacity expansion. For example, some office or some building, you have the transformer size was limited. Then you want to add some EV charger. Let's talk about 200 kilowatts. Then there's no transformer size. What going to do? Hogyha például egy irodaépületben mondjuk teljesen ki van maxolva a transformátor, és kéne telepíteni mondjuk még 100 autótöltőt, akkor a transformátor kapacitása arra már nem alkalmas, akkor mit lehet ilyenkor csinálni? Yeah. So when the AC side, the string inverter and the PCS both occupy the transformer like size. But hybrid system, no, they will expand the capacity for you because they will use it to supply, for example, like charger directly from here. So you can expand your capacity of transformer in some degree. So this is kind of like some functions like peak Chevy. Yeah. Tehát az AC coupled megoldásnál ott hozzá kéne nyúlni ennél az esetnél a transformátorhoz is. A DC couplednél ott nincs ilyen probléma. Ott megoldható az, hogy marad a régi transformátor, és a rendszer le tudja kezelni az új 100 autótöltőt, anélkül, hogy a transformátornak plusz teljesítményt kéne szolgáltatnia. Then we come to a very interesting part of what is the good solution for Hungary like CNI market. So in Hungary basically we find this 4 points. Sorry, the 4 points, 5 points. Yeah, 5 points. Basically, I will talk about one by one. So the first one is export limited function. So it's obvious, very crucial here. Tehát, hogy mi a jó megoldás most konkrétan Magyarországra. És akkor itt van ez az 5 pont, ami megmutatja, hogy mi a jó. Ugye az első pont ez a visszatáplálási tilalom, amit itt nálunk van. So this is a new latest products right now we have. And right now we ship several batch to Europe already. And we're going to be very popular since this year and next year. The inverter is 50 kilowatts hybrid, and the battery cabinet is 112 kilowatts hour maximum. The size was here. Aha. Tehát ez a termék egyébként már létezik, most már küldtek is belőle Európába. A inverter az 50 kW, ugye itt vannak a lehetséges, de a maximum inverter teljesítmény 50 kW, és a maximum belerakható akkukapacitás az 112 kWh. Vagy azok a kisebbek, amik ott vannak. Yeah. So you can combine, you want 30, 60, and 50, 96, or 15, 112. Both are okay. So this is like flexibility for this kind of small CNI. You can install it in the big house. You can install it in the farm.
you can install it in the small commercial building. Yeah. Szóval ezeket lehet kombinálni is, tehát az inverter teljesítményhez nem feltétlen, az 50-eshez nem kell 112-est választani akkumulátorban, hanem ahogy a helyi igények meghatározzák, azt szerint lehet összevariálni. Yeah. Then, so I will tell you, so how these systems with these 5 points bring customers add value. És akkor elmondja, hogy ez az 5 pont hogy fog vásárlókat hozni. First, export limited function. So for example, let's assume there's a new system. So you need to install, let's talk about 100 kilowatts PV and a 200 kilowatts hour battery. Then probably you can, traditional one, you use the Huawei inverter and plus maybe Huawei Luna. So this kind of system together, right? So this is the solar system plus AC coupled system, PCS, battery, and then EMS. Tehát, hogyha egy új rendszert telepítünk, 100 kW inverter teljesítménye és 200 kWh akkukapacitással, akkor ugye a klasszikus megoldások, mint a Huawei-nek is van, mondjuk Luna aksikkal, akkor van egy napelem rendszerünk, van egy PCS-ünk, meg a EMS-ünk. Yeah. And it's more expensive, of course. And for Solinteg, you just put this cabinet, big one, or just now the smaller one. Both are okay. On the project side, it's done. And also the EMS was integrated into our inverter. You don't need extra EMS anymore. Tehát, hogyha egy Solinteg rendszer van, ez ugye a nagyobb szekrény, van az előző képen a kisebb volt, akkor ezt csak oda kell rakni és beüzemelni, nem kell külön EMS, mert benne van. Sokkal kompaktabb, olcsóbb, egyszerűbb használni. And probably you guys can meet some project. They already have the PV system. They want to add the storage. Then you see, okay, AC coupled is better, right? Tehát olyan helyen, ahol már megvan a napelemes rendszer, akkor ugye úgy tűnik, hogy a AC coupled rendszer jobb megoldás lehet. Then is the second scenario. You have the solar system, probably you use Fronius, SMA, Huawei. Basically, this is the main brands here. Hogyha megvan ugye már az a napelemes rendszer, valószínű, hogy Huawei, Fronius vagy SMA inverter van ott, ezek gyakoriak itt. And then you need the AC coupled system, that means PCS plus the battery and the EMS. The point is, if you use Huawei, it's super expensive. And then if you use Solar Edge, it's also very expensive. Then probably you will find some cheaper solution. Maybe from the market you can find like cheap solution, Fox so far, this kind of PCS solution, right? It's cheaper. But the point is how you can connect together, match together, compatible together, and to realize the export function. Tehát itt ugye az van, hogy megvan a rendszerünk, ezek az említett inverterekkel, itt még ott van Solar Edge is például, és az a baj, hogy mit lehet csinálni? Hozzá lehet rakni az AC coupled rendszert, amiben ugye benne van a EMS is, meg a PCS is, viszont nem elég oda rakni, hanem mondjuk egy Huawei-jel, vagy egy Fronius-szal, vagy egy Solar Edge-el, hogy fog kommunikálni ez az egész, hogy fog együttműködni. Azt bazi drágán lehet megoldani. Yeah, especially for small system, under 200 kilowatts. It's more complex, of course, will bring you more work and to do it. Yeah. And then, so for Solinteg, you don't need to any other things, just to put the system there, then it's done. Yeah, it's working. And then I will share you the second point, maximum your PV generation. This is the real case in Hungary. So original, yeah. Ez egy másik eset lesz. Itt az, hogy a napelemes teljesítményt hogy lehet igazán jól kihasználni, ez egy élő magyar esettanulmány. Yeah. And in this case, originally the owner, they have 220 kilowatts PV size and 4-piece 36 kilowatts Huawei grid-tie inverter. Ez volt az eredeti rendszer, hogy 220 kW napelem és 4 darab 36K-s Huawei inverter. And the customers want to add the storage, yeah, because in the noontime they cannot use it or whatever they want storage, and then they use 4-piece Solinteg hybrid inverter, take place Huawei inverter directly, and then add 500 kWh battery. This is a new system. Úgy kezdtek dolgozni
ügyön, hogy a Huawei invertereket lecserélték 4 ugyanolyan teljesítményű Solinteg hibrid inverterrel, és odaraktak még 552 kWh akkumulátort. És hogy mi lett ennek a hatása? Okay, so there's one day, so the sunshine is very good, and the PV can generate it 180 kilowatts. And then, so for Huawei system, it can maximum output is 144. But for Solinteg, so we can use, because our use of the PV is 1.5 times. That means we have 100 kilowatts inverter, we can use 150 generated PV side. But maximum output is this part. The rest is going to your battery. Itt ugye az történik, hogy ha felszorozzuk a 4x36, azaz a 144 kW. Hogyha süt a nap, mondjuk 220 kW napelem, ha minden optimális, akkor tudna termelni mondjuk 180 kWh. Viszont a sima string invertereken csak a 144 tud keresztül menni, mert az a maximális teljesítményük. Viszont a Solinteg inverterek, azok el tudják használni mind a 180 kW-ot. Ugye átengedik magukon ők is ezt a 144 kW-ot, vagy egyébként tud 10% pluszt is, tehát kicsit többet is át tud engedni magán. A maradékot pedig bele tudja az akkumulátorokba táplálni. Yeah, so that means even though for those projects you have bigger PV size, and then you can take all use of the energy PV generated. Tehát egy ilyen rendszernél, ahol nagy relatíve a napelemes oldal, ott el lehet használni az összes energiát, ami egyébként elveszne az inverterek szűk keresztmetszete miatt. Yeah, so basically just now I talk about the market right now in Hungary, both residential and commercial. And then, so for Solinteg, the solutions, I also introduce part of different scenarios, what kind of benefit we can bring for the customers. Then we will introduce Solinteg, the other components here, roadmap. Tehát akkor most rátér arra, hogy a Solintegnek milyen megoldásai vannak, amik előnyösebbek lehetnek a többihez képest, többi gyártóhoz képest. Yeah. So basically we have several part. It's like master. This is the main products. So hybrid, and this one is hungry for other markets, and this is like extender, like the battery system, or we can call it all-in-one system later. Yeah. Tehát itt 4 termékcsoportot mutatott meg, ez van nekik. Ugye a hibrid inverter, abban ők nagyon erősek. Van nekik egyébként on-grid inverterjük is, de azt ide Európában nagyon nem adják el, ide inkább a hibrid kell. Vannak a tárolók, és vannak még ezek a kiegészítő eszközök a szabályzáshoz, okosmérő meg. Yeah. So you can take a look at the grid inverter. What is new? This two one. So the second generation single phase, but this is not for Hungary. The second generation 25 to 50K and the first generation as well, both existing in this market. And also the second generation battery. Compared with the first generation, the battery cells is bigger and the cost is lower. Tehát, hogy mik az újak, ugye itt a Gen 2-es jelzéseknél vannak. Van a hibridból a egyfázisú, az itt annyira nem izgalmas, a háromfázisú az igen. Aztán van a lakosságében az a rekes inverter, abban az az új, meg egyébként a nagyokban is, hogy más cellákat használnak, nagyobb cellákat használnak, mint eddig, úgyhogy jóval olcsóbb lett. Yeah. And also all-in-one, so for example this is for Romania, and this is for like CNI, so segment. És akkor vannak azok a all-in-one megoldások. Ugye van a kisebbik, yeah. Ott az vannak háztartási méretben is, meg itt a CNI-ban is van ez a kettő. Ugye korábban mutatta a nagyobb szekrény, meg a kisebb szekrényt. For CNI, so all of the solution right now we provided is hybrid. That means DC coupled system. This market is quite rare. It's not so many suppliers can offer. Yeah. Egyébként Európában csak ezeket a DC coupled hibrid inverteres megoldásokat adják mindenkinek. Yeah. For example, this 2.1 you're familiar with it, and also yeah, a lot of people install it. And this one is new, from 75 to 125 kilowatts hybrid. And now on this market, I think we will be the first one to launch it.
Tehát az első két invertert az ismerheti, aki már szerelt Solinteget. A harmadik, az most fog kijönni, az ugye 75-től 125 kW-ig van teljesítményben. Yeah. And this one is all in one. So 50, this I just introduced. And that one is 125K. Of course, you have 75, you have 80, you have 99, because some countries, if you're above 100, is special. You have 100, and then you have 125. Ugye most a nagyobb szekrényt mutatja. Ezek a all-in-one megoldások egyébként kültériek, és minden egyben van. És ugye az új inverternek a legnagyobbja az a 125 kW, de itt van 100-as, 99, 80, 75-ös inverterekkel is lehet szerelni. Különböző piacokon különböző igények. And the battery cabinet is 257 kWh. Yeah. Az akkumulátor ennyi fér bele maximálisan, 257 kWh. And the first one, the smaller cabinet, will use the air cooling. So that means air conditioner to cool in the system. And second one is liquid cooling. Yeah. In the same size or only the big one? The big one is liquid. Jó, a kicsi az léghűtéses volt, meg az is most is. A nagyobbik az már vízhűtéses lesz, vagy folyadékhűtés. Yeah. So there's some parameters of the all-in-one system. I mean this one. So for the 50 and plus 100, the smaller one. So you can see the different size. Ez a kisebbnek az adatlapja, és akkor ott vannak fölül a inverter méretek, és akkor itt, hogy hány akupak van benne, ott vannak az akku kapacitások. And this is the function of the big hybrid inverter, 80. In Europe, it's 80 to 125, because 75, this model is for Brazil. And you can find this kind of function of the inverter part here. Itt pedig az előnyei vannak, meg a funkciói ennek a most jövő nagy inverternek. Ugye ide a 125-ös fog jönni, azt mondja, hogy a 75-ös az inkább Brazíliába érdekes. This is the parameters of the big inverter from 75 to 125K. And the current, this one is current, 300 amps. Yeah. Tehát ez ugye fönt vannak az inverterek, a teljesítmény, ugye a K betű előtt, és utána a kötőjel után az a 300, az pedig ampert jelent, az áramot. Yeah. That means the big inverter will have two parts to connect the battery. So for example, now the mainstream battery is 314 amps hour. Tehát két helyen lehet aksit csatlakoztatni az inverterhez. Ez a 314 amperórás félcés cella, ez például nagyon elterjedt. Yeah, this is the main products for CNI right now on the market. So the current is 157 amps. Ugye félcés. And then, so for the next generation, for example, because the sales is getting bigger 2 years later, there will be 600 amps hour. That means 300 amps. So you also can use that kind of big battery cells to drop down the commercial system cost again. Ugye ők készülnek a jövőre, és most ez a 157 amper az bőven belefér a 300 amperbe, de a jövőben, hogyha lesznek mondjuk 600 amperórás félcés cellák, akkor vagyunk ott a 300 ampernél, amit már tudnak az inverterek. And another thing for the big inverter is the backup. The backup, for example, probably on the market right now, you see like the big inverter, 100, they don't have the backup at all in the inverter. And the Solis, they have this kind of, not this inverter as well, but they are using relay. Tehát itt a backup rendszereknél van, akinek nincs is, például a DE-nek az ilyen nagy inverterben nincs ez a backup funkció. A Solisnak van, de ők egy relés megoldást használnak, amit mindjárt elmond, hogy miért nem jó. Then I'm going to show you another one. This one. So probably you see here. So it's a little bit strange, right? So it's much more bigger than this one. Yeah, for sure. Because this is contactor.
is the key component of the STS. So that means we put such a big contactor in the inverter. Means this can withstand a very high, big current, even though we stop it. And the relay problems, what is, for example, even though you can withstand 300 amps, but when you have 80 amps, you cut down or shut down or switch off, there's a spark. The spark can make the relay melt and stick together. So that's the problem of the backup side. Ugye beszéltünk, hogy a relés, amit például Solinteg is használ, az nem jó. Azért nem jó, mert hogyha egy relével szakítunk meg egy magasabb áramot, akkor ott szikra keletkezik, ami ha elég nagy, akkor elolvasztja a kontaktorokat, össze is tud égni, úgyhogy nem tud nyitni utána. Vagy a relének a kontaktjait, és akkor ők egy kontaktorral, egy nagyobb eszközzel szakítanak meg bármekkora áramot kockázat nélkül, és ez már bizonyította életképességét, mert a relék össze szoktak olvadni. Yeah, so that means with the backup side, if we use the contactor or the STS, this is normally more suitable for the complex industry scenarios, and also is more robust. És ez egy sokkal iparibb megoldás, mint a relés. Yeah. Robusztusabb, megbízhatóbb. Yeah. So that means just now we talk about Solinteg for residential. We have a economic solution 5 to 10, and we have a premium pro 10 to 25 kilowatts. So that means we have two solutions for the residential. But also for commercial, we also have two solutions. One is the indoor, so you see the rack, and also the stackable. So in the future, a big one for commercial. And also outdoors, this is for more premium one, it's more expensive one. So that means whatever the customers they need a cheaper solution, we have it. They want outdoor more premium solution, we also have it for both residential and commercial. Ugye a háztartásinál elmondta, hogy a 10 kW-ig az inverterek, ugye az olcsóbb komponensekből épülnek, az a gazdaságosabb megoldás. A 10-től fölfelé, ott pedig a drágább megoldás van. Ugyanígy van a CNI-nál is, hogy látszott, hogy ott voltak ezek a rekkes megoldások, azok olcsóbbak, vannak, de azok csak beltérre valók, vannak kültériek, amik drágábbak. Minden telepítési igényre megvan a megfelelő válasz, persze megfelelő áram. Yeah. So this is outdoors too one. Itt a két kültéri szekrény volt. Yeah, this is for the business. For example, different scenarios, you can use different type of the products as the combination. Yeah. So for up to 300 kilowatts, you can use this big one. Ez meg egy olyan táblázat, ilyen esettanulmányok, hogy megvan, hogy mi az igény, vagy hova kerül, és akkor utána az van, hogy mekkora teljesítmények, kapacitás kell hozzá, és akkor a következő oszlopokból látszik, hogy melyik termékek azok, amik erre a feladatra a legjobban alkalmasak. Yeah. So this part is for big one, large commercial project, and also was 1 megawatts, 2 megawatts hour project. You can use outdoor cabinet, use it. Yeah. Ott például a legalsó az egy nagy projekthez való, ott mondjuk ha 1 megawatt inverter teljesítmény kell, meg 2 megawattóra akkumulátor kapacitás, akkor ott van, hogy melyik kültéri rendszerek jók. Yeah. So this is the solutions right now we provide for the single phase and 3-phase market. And then, so let's go back. And this is it's not mean you just have the hardware is fine, because the European market in the future definitely will be intelligent. It's not just the hardware. If you consider the hardware, okay, so I can supply the energy cheaper, but you will lose the opportunities in the next 3 years. You can join for some energy shifting or the grid balance, this kind of
functions in the future. So that's why Solinteg will also focus on the time of use optimization and great response, intelligent mode, different part of the software like development. Ugye itt Európában, már azt az elején elmondta, hogy itt egy intelligens igény van, tehát intelligens rendszerekre van igény. Úgyhogy nem csak a hardware-ről kell beszélni, hanem a szoftverről is, ami ezeket az intelligens szolgáltatásokat lehetővé teszi. És akkor ott van, hogy optimalizálni lehet a használatot az időtől függően, a grid response, ez a reakció a hálózatüzemeltetőnek az igényeire. Akkor vannak különböző intelligens módok, be lehet állítani, hogy mi szerint működjön az inverter, csomó protokollra képes. Tehát ezek a szoftveres megoldások legalább olyan fontosak, mint a hardware. Itt Európában. And the time of use and intelligent mode, later I will introduce the next page. And now I will introduce what is this part and in other countries. Yeah. Tehát először ezt a grid response-os kérdést járja körbe, utána majd rátérünk az intelligent mode-ra is, meg a time of use. Yeah. For example, in Hungary, so because the grid cannot balance the load and the generation, so it's forbidden the PV generation energy to the grid. So this is zero export. But in the other countries, they also have the same requirement, but it's not totally zero export. Tehát itt Magyarországon ugye az van, hogy elérkezett a kapacitás odáig, hogy a hálózati operátor már nem nehezen tartotta egyensúlyban a rendszert, és mivel, hogy ő nem tudott beavatkozni se a fogyasztásba, se a termelésbe, ezért megtiltották a visszatáplálást a hálózatba. Ugyanezzel a problémával más országokban is találkoztak a hálózati operátorok, de ott nem ilyen drasztikusan oldották meg a megoldást, vagy nem a kérdést, hanem ott továbbra is van visszatáplálási lehetőség bizonyos feltételekkel. Yeah, and for example in Germany, so you need before now I think it's RCR, so it means they need to limit it your feeding percentage, 30%, 0%, 30%, 60%, 90% or 100%, depending on the grid situation. Ugye ez az RCR, ez egy olyan szabályozás Németországban, ami szerint az invertereket a teljesítményüknek a bizonyos százalékára tudnak visszaszabályozni. Ugye a hálózati operátor a túltermelés esetén tudja lekapcsolni az invertereket, ami a fél megoldást már biztosítja. De... Yeah. And also now, so the grid operator in Germany, for example, E.ON, so they want to specific control all this kind of big load and a big energy source. So they not just control the inverter, they also need to control your load. For example, your like a big heat pump, air conditioner, this kind of thing. És hogy teljesítegyék a megoldást, mert ugye a termelést így már vissza tudták venni, elkezdték szabályozni azt, hogy a 3 kW-nál nagyobb fogyasztókba is bele tudnak nyúlni. Tehát, hogyha a fogyasztás túl nagy, akkor azt le tudják kapcsolni, vagy hogyha túl kevés, akkor meg föl tudják kapcsolni őket. Úgyhogy így akkor a fogyasztás és a termelési oldalon is bele tud nyúlni az operátor a háztartási rendszereknek a működésébe. So now it's still not control, but you need to report. For example, you have a bigger than 3 kW load, the EV charger, heat pump, this kind of thing. The meter should read these numbers and report it to the grid operator. In German? In Germany. Tehát azt mondja, hogy még nem kapcsolgatják, hanem le kell jelenteni úgy, hogy a okosmérő ezeket méri, például az autótöltő vagy a hőszivattyúnak a fogyasztását, és azt lejelenti a központba. Tehát this is ENWG14A, the latest regulation. Yeah. Az a neve ennek a szabályzásnak. So that means in the whole Europe, in the future, when the wind energy, solar energy, this kind of unstable new energy integrated in your grid system, your grid, this kind of a balance, how to balance the generation and the load is very hard. So that means the government will encourage people to install this kind of energy system in your home, or the government will pay for the stationary big container storage. Yeah. Szóval tudjuk, hogy ugye a fogyasztásnak és a termelésnek az áramrendszerben megfelelően
egyensúlyba kell, hogy legyenek, és ugye bejöttek ezek a megújulók, amik elég rapszódikusan termelnek, ezért szükségessé vált ez a fajta szabályozás. Yeah. And then, so we come up to the very important topics, like energy shifting. So a lot of people know this topic. It's because now in Hungary the price difference is not so big, but it's gonna be big. For example, more and more wind and a big PV system, orchid, and you will find the price difference will be bigger and bigger in the future. Ugye bejött ez a korábban ígért energia shifting témakör. Ugye ez ott érdekes, amikor mondjuk például változnak az árak egy napon belül, mert ugye nem akkor fogjuk elhasználni a megtermelt energiát, amikor megtermeltük, hanem akkor, amikor akarjuk. Ehhez kellenek a tárolók. Yeah. And especially, for example, there are so many new production company from China moved to Hungary. So, for example, in Dresden. So this kind of daily use in the daily time will be even bigger demand. So that means this is a big challenge to Hungary infrastructure of energy. Yeah. Itt most Magyarországon még az árkülönbségek nem nagyok, azt még az előbb mondta, de egyre nagyobbak lesznek, nem csak itt, máshol is a napi árkülönbségek, és akkor ez nagyon fontos lesz. Megemlítettem most, hogy ide jöttek például óriási kínai gyárak Magyarországra, úgyhogy eddig se volt könnyű kiegyensúlyozni a villamosrendszer, de még nehezebb lesz. Mondjuk ők főleg nappal fognak fogyasztani. Yeah. So then Solinteg inverter we integrated 4 platforms. This is the biggest one in UK. This is biggest one in biggest one in the Nordic countries. So then this platform they indicated different countries the energy price. Today 2 o'clock and you will have next 24 hours energy price in the spot market. And then when Solinteg inverter got this kind of information from the API, and then we can have an intelligent mode next days how to work. Ugye amikor változik a napi ár, akkor azt az előző nap lejelentik a felhasználóknak, és ugye itt volt az a négy cég, az a 4 platform, amit integrálnak a Solintegbe, 2 már kész van, 2 meg most van folyamatban. Úgyhogy a különböző platformok különböző országokban használatosak nagyon. Itt Magyarországon még nem annyira alakult ez ki, de az a lényeg, hogy az inverter tudni fogja a másnapi árakat, és akkor lehet hozzá igazítani a működést. Yeah. So this is let's take an example. Before 1st of October, the energy price in different markets changed per hour. Each hour is different, spot market. So this is we call it dynamic tariff. And you have three ways to set up and how to charge this charge. First, you can introduce. Tehát az mondja, október eleje előtt volt egy olyan, hogy óránként változtak ezek az árak, és akkor, hogy ehhez alkalmazkodjunk, az ő inverterükben 3 beállítási lehetőség van. Yeah. And then, so for example, you can set up the duration. Because inverter, they already have the knowledge next days, when, what time, energy, what price. Then you can set up, okay, I need 2 hours charge, 2 hours discharge. Then the inverter will find out the 2 hours lowest price, charge the battery. And 2 hours highest price, discharge the battery. So automatically. So then you can set up this kind of intelligent mode. Ugye a legfelső ez a duration, tehát egy időt lehet beállítani. Ugye vannak a magas árak, meg az alacsony árak. És akkor mi már tudjuk, hogy aznap ez mikor mennyi lesz, meg hol lesz. És akkor a akkumulátor töltöttségehez képest fogja beállítani, hogy mennyi időt töltsön, meg mennyi időt merítsen ki. Úgy, hogy ugye a töltés az a lehető legolcsóbb energiaárak mellett menjen végbe, az akkumulátor kisütése az meg a magas energiaáraknál, és akkor így lehet keveset befizetni, de sokat kapni. And also, so there's another 2 ways, percentage or fixed price. It's very easy to understand. Percentage is higher, those higher 20% of the price you discharge
the lowest 20% price, you can charge it. So you can set up whatever, the period, how many hours you want charge, discharge, whatever, it's flexible. Yeah. Oké. Akkor van egy másik megoldás, ez a percentage, hogy tudja a napi legmagasabb árat, meg a legolcsóbb árat, és akkor ezekhez képest csinál sávot mondjuk 30-60%-nál, és akkor amikor azt a százalékot meghaladja az ár, akkor visszatáplál, amikor a 30% alá megy az ár, akkor meg tölt. Egyébként ezt majd megkérdezzük ezt a... Yeah. Jesse, there was one question. Yeah. This is about the battery and the inverter, the prices. Yeah. And can it calculate with the production of the PV? So it's yeah. It's calculated together. Together. Akkor belekavarja azt is. Yeah. And this is how it looks like, and you can use the app to use it, because from October 1st, whole Europe, changed the dynamic price from per hour difference now to 15 minutes different. So this is a little bit changed. So our platform will change from hours difference to every 15 minutes difference. I think in 1 month, then you can use it, update it. Amit mondott az előbb, hogy október 1 előtt még ez az 1 órás ár volt Európában, most október 1 óta már 4 órás, tehát finomodott az egész, és azt mondja, hogy 1 hónap múlva körülbelül már az ő applikációjuk is tudni fogja ezt a 4 órást. And there's one more thing is like a lot inverters, they don't have this function, but a lot of people in the Sweden, like Switzerland, Benelux countries, they want this function because it can reduce their payback years. They will use the third-party EMS who have this function. And the third-party EMS, the hard device, normally hard device is 400. But when the installation, the cost will be 800 euros for the hardware. And then you need to pay them 10 euros per month for using it. So, but for Solinteg inverter, you just buy this inverter, even though inverter is not so expensive, but you can use this function for free. So that's why we're getting super popular in Nordic countries, Sweden, in just half year with this function. Pont azt mondja, itt még nem annyira érdekes, de például ezekben az északi országokban, amit mondott, hogy Svédország, Norvégia, stb., ez már halálosan komoly. És meg lehet oldani úgy is, hogy az ember vesz egy külön EMS-t, ért, hogy 400 euró, még installálni 800 euró, plusz még havidíja is van, az baromi drága tud lenni hosszú távon. Náluk bele van integrálva, ezért nem kérnek extra pénzt, benne van az inverter árában, meg a monitoring rendszer. And the last function is the diesel generator. And for example, just now this kind of small CNI is very suitable for those farms. And those farms, a lot of people, they have the diesel generator. Some people, they are far away. And this way, our inverter, they also can connect the diesel generator as well as the backup. Ugye a nagy inverterjéken már most is van ez a dízel generátor csatlakozási lehetőség, meg vezérlési lehetőség, és ez olyan helyeken nagyon jó, ahol használnak ilyet. Általában ezek például farmok, vagy valami messzebb lévő területeken vannak. Tud a hálózattal is együttműködni, de tud szigetüzembe is. This is the way how it works. So, for example, some off-grid scenarios. People don't have the grid, or even you have grid, it's fine. So both are okay. The energy, like from the battery, is running out till SOC 20%, and then in this time the DC generator was started. The diesel generator was started to supply the load first, and second, if you want then charge your battery, they also can charge the battery. So this can make the whole hybrid system more flexible, more functional. Ez szigetüzemre kezdte elmondani, de egyébként ha van grid, akkor is számít, hogy mondjuk elhasználja az energiát az akkumulátorból, és amikor az akkumulátor már lemegy 20% töltöttségre, akkor bekapcsolhatja, ha úgy állítjuk be a dízelgenerátort, ami ugye elsősorban a fogyasztókat fogja kiszolgálni, ugye itt az a lényeg, hogy
hogy ott ne legyen baj. De egyébként meg viszonylag drágán termel energiát a dízelgenerátor, úgyhogy ha azt állítjuk be, akkor még a fogyasztókon túl az extra kapacitása az még tölti az akkumulátort is, de ha nem akarjuk, akkor csak a fogyasztókat látja el, és akkor ha olyan lesz nap vagy valami, akkor olcsóbban föltöltjük. Yeah. So basically this is some fun. Just now we talk about this part. How Solinteg systems bring this market. Here. Yeah. Export limited function. Maximum your PV generation. Easy install and configure. Just to use your app. That's fine. Plug and play. Don't need to be compatible with the PCS, with your inverter, with EMS. None of them. And then dynamic price function integrated. You don't need a third party EMS. And the last one is farm with diesel generator off grid as well. És akkor körbeértünk ezeken a pontokon. Ugye elmagyarázta, hogy a VISFAT-nál hogy lehet a plusz bevételre szert tenni. Akkor akár itt a dízelgenerátornál is, tehát ez a maximum PV generation, ez az, hogy úgy szoroz az energiával, hogy lehetőleg a napelemből kerüljön felhasználásra, és ne a hálózatból vagy a generátorból, ami így olcsóbb. Akkor a plug and play, tehát tényleg lerakja az ember, beköti és működik, az ugye a telepítési bonyodalmakat meg költségeket csökkenti. Akkor az a dinamikus árazási funkció az benne van, tehát nem kell egy plusz rendszert megvenni és hozzáigazítani a energiaellátó rendszerünkhöz. És akkor ugye a végén beszélt erről a dízelgenerátoros lehetőségről, hogy ezt is egyszerűen lehet hozzákapcsolni, megvezérelni. And these products, I think, will be the main products for next year in the whole Europe. So it's not just in some countries, because we see the trend. This 150 plus 100, normally big house or small like commercial and small industry, farms. The scenarios is very multiple, so you can use it everywhere. And the function, you can use self-consumption, you can use for the dynamic price, you can use it for the grid balance. So all this kind of benefit, you can use these products to get it. Ezt egy sikerterméknek gondolják a jövő évben mindenképpen, de utána is. Ugye ez jó lehet a nagy háztartásokhoz, vagy a kis közületi ipari projektekhez, egyébként lehet őket sorolni. És benne van minden, az összes lehetőség, tehát a dinamikus árazás, a szigetüzemre, össze-vissza, bármi előjön, ezek ki tudják elégíteni az igényeket. Yeah, and Solinteg, for Solinteg, because this is, I mean, next year especially, the CNI is new for everybody. So a lot of people don't know how to install it. If you go to Huawei, maybe you need to fill the sheet. Okay, I need this service, and then the hardware cost is very expensive, and then the local service is another cost. So the total cost is very complicated. It's hard for you to calculate the payback. But for Solinteg, if you buy these products, then the first time or second time, no worry, we will send an engineer from our company to the project site to help you to connect everything, and for free. Ugye ez a CNI tárolós rendszer, ez még elég új mindenkinek, nem csak itt tőlünk nyugatabbra is, és mindenki fél tőle, meg nehezen dolgozik vele, még mert nem ismeri. Itt a Huawei-t emlegette, nekünk is volt ilyen tapasztalatunk, hogyha telepíti az ember, akkor beixeli, hogy milyen szolgáltatások kellenek, a végén kijön egy baromi magas ár, a telepítés az csak úgy lesz garancia, ha eljönnek a ő embereik, nem tudom hány ezer euróért, és nehéz így megtérülést is, vagy egyáltalán projektköltséget is kikalkulálni, de az biztos, hogy a vége az drága lesz. És a Solintegnél ilyen nincs, mert egy-két telepítés után teljesen világos, hogy kell lerakni, és annál az egy-két telepítésnél meg adnak segítséget, tehát küldenek mérnököt, aki segít megtanulni ezt a dolgot. The last thing is like we would like to share, so how Solinteg founded. The Solinteg, we're a new company, but we focus on the hybrid. So that means we are a technical leading. So for example, the on-grid inverter, the competition, just price, everybody have it.
and the price cheaper. But for Solinteg, we would like to bring customers. We realized the market really changed, and we developed the products which is suitable for this market, but nobody others have it, and then have more functional products for the customers. So that means bring customers at value. So this is Solinteg, our purpose, to develop the products, no matter the battery, but also the inverter or the systems. So I think next year, the CNI, especially smaller one, will occupy Solinteg more than 50% of the turnover. So this is also the future for the whole Europe market, not just residential, extended to commercial already. Szóval Solinteg, mondhatjuk azt, hogy az egy relatíve fiatal cég, de ez nem azt jelenti, hogy akkor a nulláról kezdtek, hanem ők piacvezetők, mert ugye ez a tárolós piac, meg hibrid inverteres piac, ami most fejlődik, ők ebbe csatlakoztak be, és elég jók benne. Úgyhogy ők a technikának a csúcsát képviselik ebbe a témába. A piac Európában is, de máshol is ígéretes. Például azt mondta, hogy ebben a kisméretű CNI rendszerekből lesz a bevételüknek szerintük a fele legalább. Úgyhogy érdemes ezzel foglalkozni. Yeah. Ahogy mondta, hogy itt az európai országokban is ezek futnak föl. És ez pont az ő specialitásuk. Yeah. The last part I introduced Solinteg. We're located in China, so very close to Shanghai. This is headquarters. And also for the Europe market, we're located in Munich. So this is our office there. And in Czech Republic, we have the technical center. We call it laboratory. So this is mainly focused on the local testing with the local great operators. If it's everything smooth and certification, everything. So this is deep testing. And warehouse in Netherlands. So basically, this is our Europe. And another thing, we have the local colleagues as well, but not too many, maybe around 20, less than 20. But all of them are technical guys. So we're not like our traditional Chinese company have a lot of sales here, but we would like to have a lot of local service people here. So to support the local products commission. Ugye itt elmondja, hogy épül fel a szervezetük a világba. Wuxiban van a gyár, meg a egész Solinteg központ. Münchenben van az európai központjuk, Hollandiában van a raktáruk, és a cseheknél van egy ilyen laboratórium, ahol a különböző teszteléseket, javításokat végzik, és egyre több embert vesznek fel ide Európába, Magyarországra is szándékoznak, akik mindenki technikai ember, tehát a telepítős mindennapokban fognak nekünk segíteni. Úgyhogy fogják a kezünket majd.